Az én életem, amióta megvan az új fogsorom, azóta annyit változott, hogy nem kellett tényleg az asztaltól felállni. Nem kellett a barátokkal, az ismerősökkel úgy beszélni, hogy összeszorított szájjal, mert félek, hogy kiesik. Szóval az egész, hogy az ember szájában turkálnak. Talán ez tart vissza minket. Nem csak férfiakat, szerintem a hölgyeket is, de mi erre valahogy érzékenyebbek vagyunk, ne kotorászanak a szánkban. De ha muszáj, akkor meg kell lépnünk ezt a kellemetlen dolgot, addig kellemetlen, amíg helyre nem állnak a dolgok, de utána aztán az eredmény az számít. Lenyugvónak, hát most már nem annyira szükséges az, hogy milyen a kirakat, de bizony számít. Számít mások számára is a saját. A tükörbe, ha belenézzek, egészen más. Teljesen jó, amit csináltak.